várjál, ezzel voltunk egyszer kint. Egyszer voltunk a pályán. Nem, itt voltunk kint. Az enyémet most vitték el. Ez egy házi verseny volt. Ki mit tud alapon. És ti nyertetek? Látod az érdeklő, megcsodálják ezt. Neki is ugyanolyan zöld autója van, mint nektek. Na, jó, akkor mit kell még tudni? Mik ezek a bödönök? Hát az már az ablakmosó folyadék lenne. De nincs benne? De van benne, van. Külcsín az valami elképesztően parádon, talán nem véletlenül. Mi ez például? Nekem első szívecske jutott eszembe, aztán rájöttem, hogy tévedtem. Egy hülyeség. Én nekem péniszre emlékeztetett másodikra. Merül meg a tulajdonos. Akkor mi is ez? Szívecske? Nem, pénisz. Pénisz? Na, akkor én nem tévedtem, akkor nem tudom, miről van szó. Na, akkor viszont csapjunk a lecsóba, indítsuk be az szurkoló. Meg ha jön valami, amúgy úgy csinálj senki. Vigyázzatok Luika nagy izére gáz. Tiszta autó jött elébe, kúrja. Na, hölgyeim, uraim, lássuk, hogy jönnek a Dobrai brazilok itt parádni.